Mehet. Urban Superheroes. Egy kicsit, egy pillanat, még egyszer. Urban Superheroes. Városi szuperhősök parti. Urban Superheroes. Városi szuperhősök parti. Urban Superheroes. Városi szuperhősök parti. Július 23-án a Tűzraktérben. Délutántól attrakciók. Deszkás verseny, G-mod skate, G-mod skate, biciklis verseny, Elike, kaszkadőrök, graffitisek, slam party, est. Slam, poetry, este zenél, Indiana, Ozone, TMX kollektíva, Toló és Fakaó, Láva, Ne menjen nyaralni, Urban Superheroes Budapest. Nem néztem sose bele.